Elsöprő többséggel nyerte meg a polgármesteri széket Szatmár Németiben Kereskényi Gábor. Az RMDSZ jelöltjének ez lesz a harmadik mandátuma. Nem az etnikai hovatartozás alapján választottak polgármestert a szatmár németiek. A város dinamikus fejlődése volt az, ami a leginkább meggyőzte őket arról, hogy Kereskényi Gáborra szavazzanak. Nagyon jó dolog volt így mindig látni, hogy mik történnek a városban, és nagyon büszkén mutatom nem szatmári barátaimnak azt, hogy nálunk milyen a város, és nagyon büszkén látom őket vendégül. Az RMDSZ jelöltje elsöprő győzelmet aratott a megyeszékhelyen, és köszönetet mondott nem csak csapatának, hanem minden választónak, aki a város további fejlődését segítette szavazatával. A szatmáriak döntő többsége, több mint 65%-a szatmárnémeti városban igent mondott a folytatásra, bizalmat szavazott nekem és csapatomnak, és egy határozott nemet is mondtak a széthúzásra, egy határozott nemet mondtak a gyűlöletkeltésre, és mindarra az aljas kampányra, amit egyes ellenjelöltjeink magyar ellenes felhangokkal végeztek az elmúlt 4 hétben. A polgármester az eredményváron arról beszélt, hogy továbbra is tartani szeretnék az eddig megszokott dinamikus fejlődési ritmust, hogy a szavazók bizalmának és várakozásainak az elkövetkező 4 évben is megfeleljenek.